Szervusztok, Norbi vagyok. Ezúttal ismételten az Agrohof egyik ügyfeléhez látogattunk el, név szerint a Kincsem Nemzeti Kft-hez, ide Dunakeszi mellé a versenyló tréning pályájukra, ahol az Agrohoftól vásárolt Ardenburg Alfa S 1650-es zúzót használják, és az itteni füves területet fogják majd vele szárzúzni. Szóval, ahogy ezt megszokhattátok, gyertek, nézzük meg a gépet munka közben. Dunakeszin jártam a Kincsem Nemzeti Park tréning központjában. Az itteni hatalmas területet többek között az Agrohoftól vásárolt Ardenburg Alfa S szárzúzóval tartják karban. Megérdeklődtem, hogyan szuperál az 50-60 munkaóra után a gép. Mint kiderült, egyenetlen talajon is kiválóan dolgozik. Kifejezetten kis és kompakt traktorokhoz készült, ezért az Antonio Carraro TRX 6400-as traktor, amivel hajtják, semmilyen problémát nem okoz neki. A gép hátsó ajtaját általában zárva tartják, mivel sokszor út mellett dolgoznak, így ha fel is kap valamit, az nem tesz kárt egy autóban sem. Az 1655 mm munkaszélességű tengelyét 26 pár Y-késsel szerelték fel, mert erre a friss, zöld gazos területre ez sokkal hatékonyabb. Emellett kalapácsokkal az erdőszéli területeken, illetve a karámokban zúznak. Ennyi lett volna a mai videónk. Ha tetszett, iratkozzatok fel az Agrohof YouTube csatornájára, vagy kövessétek őket Facebookon, Instagramon, Twitteren, valamint TikTokon. Ha kérdésetek lenne ezzel, vagy bármelyik másik mezőgazdasági gépükkel kapcsolatban, keressétek értékesítő kollégákat, vagy látogassátok meg a weboldalukat, a www.agrohof.com-ot. Én Kecskés Norbert voltam, remélem legközelebb is találkozunk. Ne feledjétek, Agrohof minden a mezőgazdasághoz. Sziasztok!